Na most már van 10. A bajtás úgy áll kerekedni gyorsan. A jobb 22. 150, bal 3, a harmadikas rövid. A bal 3, harmadikas rövid. 70, a bal 2 rövid szűken. 70, a bal 2 rövid szűken, ből a jobb 3 hosszú gyors. Ból a bal 33 másodikos, az eleje törik. Bal 33 második, eleje törik. 40, a jobb 2 23. Figyeld, a fiút elvitt a harmadikba. Tempózod a jobb 2 23-at, a bal tőre. Sima jobb. 100. Jobb 2 tempó a bal tőre. Tempó a bal tőre és 20-ra, jobb 2 22, negyedikes. A vége szar, félgáz. A bal 2, 80, lassító. Sima bal. 100, jobb egy rövid és 200. A táblánál fék és mögött a 80-ra lassító. 80-ra lassító, és próbálj meg a lap is most gyorsan, a bal 3, jobb 3. Nem nagyon rajzolt, bal 3-ból a jobb 3-ból, a bal 4 sodor szűken. Ból a jobb 2 rövid tempó. Ból a jobb 2 rövid tempó, és a sima bal gumi. Gálvánci. 100 a sima jobb gumis, és 50 sima bal bukkan. Ez gumis és a sima bal gumis volt, sima bal bukkan, 100 bukkan és 200 a jobbon mész. És a sima balt már fékezett, mert 80-ra jobb 3 gumis sodor. A jobb 3 gumis sodor, ból a sima bal gumi. Ból a sima bal gumi és 70. 70. A jobb 2 harmadikas rövid gumis. Ból 50-re a bal 3 harmadikas. A bal 3 harmadikas. Ból sima jobb és 50. Sima jobbból a bal 22 vége kicsit csuk. Jobb 2 rövid tempós gumis. Jobb 2 rövid tempó gumiból bal 2. Ból bal 2 és 40 a sima bal az gyors. Bal 2 40 sima bal gyors tempózod és 40-re a sima jobb tempó. 40-re a sima jobb tempó az gumis és 50-re a jobb egy tempós gumis. És 40 bal egy tempó és 100. Bal egy az tempó és 100. A jobb 2 5. fékes gumis. 5. fékes gumis 50 a sima bal. És 40-re a bal 2 gumis. 40-re a bal 2-s gumis. 70. Na ez az. A jobb 3 harmadikas kiengedem el, kiengeded, éven mész és 200. 200. Bukkansz és 20-ra jobb 2, 5. rövidfékes tő. 5. fékes a rövid tő és 100. A féktáv szarra, bal 23 eleje 5-es, a vége 4-es. Gumis a 4. fékes és a rövid a 200. A vége rövid 4-es fék és 200 és bukkansz. Bazzeg! Bukkan meg a 20-ra, jobb 2 5. fékes gumis. Szép volt. Jobb 2 5. fék gumis és 80 a bal 32 cipős 4. fékes közepet tolba, jobb tőre mész. Jobb tőre mész és 50. Jobb tőre mész és 50-re van a jobb 2 5. fékes dob. Sodorhat. Jobb 2 5. fék dob sodorhat és 100-ra van a jobb 3 harmadik sodor. Jobb 3 harmadik a sodorból a bal 3 második fékes sodor. Bal 3 második fék sodor és 50. Jaj, de szép volt a pám. Sima balt fékezed és 50-re a bal 4 szoros a kőbányánál. Jobb 3 kiengeded. A jobb 3 33. Jön a jobb 3 33. 3 33 erős, a vége gyorsít. 25. Sima bal nyújt, sima jobb és 100 lefele. És a vadászház jön a jobb 2 fékesből a bal 4. Jobb 2 fékesből a bal 4, ne rajzoljál, menjünk gyorsba a jobb tőre. Bal 4, ne rajzold, jobb tőre mész. Ez az. 50 a jobb 22, tő az eleje, dob.
mögötte 50, jobb 22 tő az eleje, dob, 50-re jön a bal 2, negyedikes rövid, bal 2 negyedik rövid, ből 25 a bal 2 szigorú fék, bal 2 szigorú fékből a jobb 3 harmadik, sodor az Antalfi, jobb 3 harmadikas, és 50-re van a bal 3, ahogy kell. Bal 3 harmadik és 50-re a jobb 22 negyedikes, gyerünk! Jobb 22 negyedikes, vége sodor szigorú, a vége sodor szigorú, 30 a bal 2 rövid a céllal, itt sodor, bal 2 rövid a céllal, és a bukkal róla egy bal 2 rövidből a jobb 3, bal 2 rövidből jobb 3. Tessék?